Üdvözlök mindenkit, Errali vagyok, és a mai videóban, mint ugye az előzőben is említettem, egy startert fogom kibontani. Tudom, mert mindenki ismeri, tehát én most kezdtem el a szériát, és hát az esélyek, az ugye van benne egy csomag kártya, egy csomag prémium kártya és 4 limitált. Nézzük meg, mert ugye az album, nézzük meg, bontsuk ki szerintem, mert nagyon izgi, hogy mi lett benne. Na, ki is van bontva. Próbálom szépen így kibontani, mondjuk meg, hogy miért kéne szépen ezt kibontani. Na, kicsúsztatom, úgy. Így, hogy halljátok, egy picit állítok. Nem? Úgy, állj meg. Na, most picit lejjebb állítottam. Ide kihúzom, csak na! Mindjárt mutatom, hogy mi volt a csomagolásban. Ott vannak a limitedek, meg a pakkok. Próbálom nem megnézni őket, és akkor izgalmasabb. Na, tehát kaptunk egy csomagot, meg egy limitedet. Ez kérlek szépen, ez egy magyar Ferenci Jánoskánk megérkezett. Na nézzük! Össze van tapadva, hogy ez ilyen. Na nézzük! Tehát megkaptunk egy Fodent. Nagyon szép kis Fodent. Nézzük meg ezt a ez a magazin. Itt ugye megtaláltam mindenféle infók, meg adat a kártyákról. Jó, ezt most nem fogom végigolvasni, reklám, tehát hogy mindenféle van. Itt mutatom, várjatok. Oké, na jó. Tehát mindenféle reklám, meg mindent leír ez a magazin. Szerintem nagyon izgalmas. Alig néztük meg róla, de mindegy. Na, itt van ugye a csomag, amit félreteszek. Itt van itt van egy prémium csomag. Itt van még egy limited, ez nem más, mint delikt. Szép kis deliktünk. Ezeket félreteszem, 150 coin az alkalmazásba. És akkor nézzük meg ezt a dobozt. Én összerakom szerintem itt videóba. Szépen így kipattingatjátok. Igazából tök egyszerű, csak ki kell pattingatni. Úgyhogy ezt gyorsan megcsinálom, és hát összeszereljük a dobozkánkat. Amúgy már nagyon jó kedvemben vagyok, de tényleg. Kértem fel, hogy ma videóznom kell, hiszen kell nektek gyártanom a tartalmat, hát miért kezdtem el ezt, hogyha nem tartalmat gyártok. Pattog. Pattog, mint a kukorica. Na, gyere már ki, hát nem viszlak el. Na, végre. Úgy szerintem ez a rózsaszínes design, hát ugyanazt mondom, hogy futballkártya, majd belinkelem, meg SC, nem tudom, hogy ismeritek-e. Ha nem, akkor belinkelem, hogyha ismeritek, akkor én fogom ide linkelni. Oké, tartja valami, oké, itt a kis kerete, de ez nem fog kelleni. És ahol látjátok, be kell hajtogatni, de tényleg csak ahol látjátok, hogy így meg kell hajtani, ott azokat behajtjuk, minden fület be kell hajtani, és akkor utána össze lehet majd szerelni. Ugye picit lehajtod, ezt a fület is behajtjuk, ezt is. Tehát mindent behajtotok, és akkor végén lesz egy szép XXL limited tartályatok, és akkor annyi a lényeg, hogy így cuccoljátok, hát most összehajtjátok, és várjál, szerintem én valamit itt elrontottam. Várjál, úgy, ez így ide bemegy.
És akkor... Bocsi, hogyha most nem tudom annyira nagyon videóban mutatni, örülök, hogyha kibontakozok ezzel a cuccal. Nem olyan könnyű. Ajánlom, hogy egy felnőtt segítsen nektek, hogyha annyira nem tudjátok, mert nem könnyű. Nem könnyű, főleg ebbe a lyukba belejuttatni, vagy csak én vagyok nagyon béna, nem tudom. Írjátok meg a komment szekcióba szerintetek. Én vagyok nagyon béna, vagy úgy, fülecske. Ezt nem fogom tudni én összerakni. Várj, itt be se hajtottam. Na szép, na akkor be se hajtottam nagyon, tehát hogy itt meg kell nagyon hajtogatni, és igen, fog ez kelleni egy szívő nektek, mert mondom, hogyha én nem tudom összerakni, akkor ti se fogjátok tudni. Úgyhogy szülő segítségével csináljátok mindenképp, mert úgy szép lesz. Kis dobozkátok, és miután ezt itt áthúztátok, úgy, azután ezeket a füleket itt behajtjuk. Hú, de régen szeretem én ilyet. Nem mondd, hogy ez ki fog félni rajtam. Ide is beüzemeljük. Na jó, szerintem lassan timelapse-ezünk, mert ez nagyon... Na jó, bocsánat, hogy ezt mondom, de én ezt nem fogom tudni itt videóba összerakni. Majd a végén lesz egy vágás, és akkor majd összerakom, de nem tudom összerakni. Tehát, hogy lökédását. Na, van itt egy hatalmas nagy poszter, nem is fog beleférni a képbe. Várjatok, így mutatom. Ez a nagy poszter, és ugye hátulján van egy gameboard. Úgyhogy ja. Itt van egy XXL Limited, egy De Bruyne, szerintem nagyon szép. És itt van a lényeg, ami szerintem a lényeg, egy FIFA 365-ös album. Ugye ugyanígy itt van a számozás, Panini nem tudja felszámozni, köszönjük Panini. Mert ugye külföldön azt is megoldják, hogy felszámozzák, de itt nem tudják Magyarországon, nem értem, hogy miért. Itt a számozó bigyóka, és föl tudjátok ugye magatoknak számozni, ahogy akarjátok, és itt van ugye minden benne, plusz kártyát nem kaptok bele, tehát hogy ezt úgy ne várjátok. Na, ez lett volna ez, visszateszem azt ez egy papírkát az albumba, mert nem akarom elveszíteni, ki tudja, lehet, hogy még fog is kelleni. Na, albumot félre, és most jön a két csomag. Erre vártam, erre a pillanatra, amikor ezt a két csomagot kibontjuk. Kezdjük úgy, mint az előző videóban. Legyen először ez a sima csomag. Ugye esélyek, fence 80 van belőle, egy pakkonként, a minden pakban van. Club 40 van belőle, másfél csomagonként. Power 54 van belőle, 2 csomag. Gold 3 pak, Rare 25, X-Rare Invincible az 50. Na nézzük is meg. Azt hiszem, hogy már nem tudom kibontani. Szörnyű poén volt, Jézusom. Na nézzük. Hát, ha nyitunk belőle valami Top Mastert, vagy nem tudom én micsodát. Itt egy Captain. Szerintem amúgy jó tesz a Captainnek az, hogyha csillog. Szerintem. Aztán jön itt egy Time Machine kártya, ami ugye gold, tehát ritka. Hát, én most ritkának hívom. Dominator, Gnabry, milyen fura lett képen. Aztán jön nekünk itt egy Manchester United-os kapus. Aztán jön egy Marseille-es. Na, képen jön nehéz. Aztán jön egy Konaté, Liverpool. Nézzük meg a prémium csomagot. Szerintem ez izgalmasabb lesz. Remélem egy Haalandot kinyitunk, mert annak eladnám az eszem, hogyha Haalandot nagyon nem... Tehát, hogyha Haalandot nyitunk, az nagyon jó, mert ugye ez egy jó limitednek számít. Na nézzük. Ez egy Pedri.
Úgyhogy nyitottunk egy Giant kártyát, Casemirót. Oké, jött egy Fans Favorite. Aztán még egy Fans Favorite, de érdekes. Aztán ezek már csak teammatek lesznek. Egy Diogo Jota. Egy Palmeiras-os. Várjatok, 2 fogtam meg. Tehát jön egy Nunez, nem tudom ki, hogy szólítja. Aztán jön itt nekünk egy Chiesa. Egy Tomás, Atléticóból. Aztán egy Barszás, Frenkie de Jong. Ez lett volna a starter pack bontás. Remélem, hogy tetszett nektek, és bocsánat, hogy ezt a cucclit nem tudtam összerakni, majd megkérem anyát, mert nem tudom összerakni, olyan fura ez nekem. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Ne felejtsétek el feliratkozni és dobni egy jó nagy lájkot. Én Roli voltam, ciao.